Kedves cégvezetőtársam! Több mint 25 éve vagyok vállalkozó. 1991 óta vezetek vállalkozást és viszek céget. Ha most a gyerekeimnek meg kéne tanítani, hogy vezessenek céget, mi ez a 3 legfontosabb dolog, amire szükségük van, a következőt tudnám nekik mondani. Szükségük van biztonságra, szükségük van egyensúlyra, és szükségük van szabadságra. Szükségük van biztonságra azért, hogy ne legyenek függő helyzetben a cég különböző területeitől. Ne legyenek függő helyzetben a munkatársaktól, ne legyenek függő helyzetben a beszállítóktól, ne legyenek függő helyzetben az ügyfelektől, és ne legyenek függő helyzetben egyéb olyan külső tényezőtől, egyáltalán ne legyen semmi olyan az életükben, amit ne éreznék azt, hogy le tudják kezelni, hogy biztonságban meg tudják oldani. A második dolog az egyensúly. Kell egyfajta egyensúlyt tartanunk a vállalkozás és a magánéletünk között. Az a vállalkozó, aki nem tudja ezt az egyensúlyt megtartani, annak gyötrelmessé válik az élete, és nagyjából felborul a magánéletében belőle egyensúly is. Ha úgy megy haza valaki, hogy hazaviszi a vállalkozásából a problémákat, otthon is e-maileket olvas, otthon is még telefonon problémát old meg, és nem tudja kipihenni magát, nem tudja odafigyelni a családjára, a partnerére, a kedvesére, akkor igazából nem mondhatjuk azt, hogy boldog életet élne. A vállalkozás gyakorlatilag felzabálja őt. A harmadik dolog a szabadság. Ez az alkotói szabadság, a cégvezetői szabadság. Hogy képes egy cégvezető nagyot álmodni, és képes megvalósítani az álmait. Képes határidőre pontosan elérni azt, amit szeretne. Hogy a dolgok úgy legyenek, ahogy lenniük kell, és a dolgok úgy történjenek meg, ahogy szeretné, hogy megtörténjenek. Én szeretném azt is, hogy a te vállalkozásodban ezek a dolgok benn legyenek. Benn legyen a biztonság, benn legyen az egyensúly, és benn legyen a szabadság. A következő cégvezető országos klubján ebben fogunk foglalkozni. Konkrétan a legelső tényezővel, a biztonsággal. Meg fogjuk neked mutatni, hogy tudod biztonságba helyezni magad a cég különböző területein. A munkatársaktól, a beszállítóktól, az ügyfelektől, egyéb dolgoktól, hogy tudod elérni azt, hogy minden esetben azt érezd, hogy le tudod kezelni ezeket a problémákat. Gyere el a Cégvezetők Országos Üzleti Klubjára, és ott a biztonsági tényezőt, azt be is építed majd a vállalkozásodba. Ugyanis nem csak előadásokat fogsz hallani, hanem egy konkrét programot dolgozol ki a saját cégedre, hogy fogod tudni beültetni, gyakorlatban alkalmazni azokat a dolgokat, amiket megmutatunk neked. 10 órától kezdődik az üzleti klub, és 1 óráig tart, és a pontos időpontja szeptember 7-e. Szeptember 7-én várunk téged, és tegyük be az első nagyon fontos pillért a cégedbe. Kerülj biztonságba. Érd el, hogy minden helyzetben, ami történik a cégedben, 100%-os bizonyosságod legyen, hogy meg tudod oldani ezt a problémát. Gyere el az üzleti klubra, és dolgozzunk együtt azon, hogy az első területen, a biztonság területén 100%-os bizonyosságod legyen.